Szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket! Evangélium Szent Márk könyvéből. Miután Jézus jól lakatott 5000 embert, nyomban felszólította tanítványait, hogy szálljanak a bárkába és keljenek át a túlsó partra, Betszaidába, amíg ő hazaküldi a tömeget. Miután elbúcsúzott tőlük, fölment egy hegyre, hogy imádkozzék. Közben beesteledett. A bárka mélyenben járt a tavon, ő pedig egyedül maradt a parton. Amikor látta, mennyire küszködnek az evezéssel, ellenszelük volt ugyanis, az éjszaka negyedik körváltása idején a vizen járva feléjük indult. El akarta kerülni őket, amikor meglátták, hogy a vizen jár, azt hitték, kísértetet látnak. Elkezdtek kiabálni, mert mindnyájan látták őt, és megrémültek. Ő azonban mindjárt odafordult hozzájuk, és így szólt: bátorság, én vagyok, ne féljetek. Aztán beszállt hozzájuk a bárkába, mire a szél elállt. Azok egészen magukon kívül voltak a csodálkozástól, mert nem okultak a kenyérszaporításból, és szívük még érzéktelen volt. Kedves tévénézők, kedves testvérek! A vízenjárás követi a kenyérszaporítás csodáját. Jézus mindkét csodával rámutat arra, hogy ő ura a természetnek, és az embert bármikor kiemelheti a természet minden ártalmából. Valójában meg kell értsük ebből a tanításból, hogy az örök élet ilyen győzedelmes. Mullandó a természet fölött minden, és az örök élet az örök. Egyúttal azt is igazolja, hogy a történelem ura, Jézus, fölött áll minden történelmi viharnak. Természetes, miközben egyháza a földi bajokkal küzd, ő lát minket, és kísér bennünket. Nem mindig ismerjük fel, több, mint valószínű. Sőt, kísértetnek véljük úgy, ahogy kísértetnek vélték az apostolok. Mert valójában ő nem úgy cselekszik, nem úgy intézkedik, ahogy mi akarjuk, vagy ahogy mi elképzeljük, netalán ahogy mi szeretnénk. Minket az Isten nagykorúvá akar tenni, és engedi, hogy a hit erejére támaszkodjunk. A nagykorú keresztény mindig a hit erejére támaszkodik. És a hit erejére támaszkodva kell nekünk járni az élet útját, mert tisztába kell legyünk azzal is, ebből a tanításból, hogy amikor igazán szükségünk van Jézusra, Jézus kegyelmére, Jézus segítségére, akkor mindig megmutatja magát, vagyis megismerteti magát lélekben, szeretetben. Amen.